Jó napot, uram! Jó napot, mit szeretne? Beszélgethetünk egy kicsit? Nézd, a fiatalember rohannak egy konferenciára. Egy konferenciára siet. Tehát ön vállalkozó? Igen, vállalkozó vagyok. És mivel foglalkozik? Az nem számít. Jól megy a vállalkozása? Fiatalember ki maga, hogy mély interjút akar velem készíteni. Nem akarok tolakodni, pusztán érdeklődöm. Tudom, hogy ez manapság nem szokványos. Valóban ez így van. Szóval, hogy megy a vállalkozása? Fiatalember, ne bosszantson. De ha az igazat akarja hallani, ahhoz, hogy a szintet tartani tudjam, az kurva sokat kell dolgozni. Látja, most is vasárnap van és jövök ide a konferenciára. Tehát, ha jól értem, akkor másra már nem is nagyon jut ideje. Valóban nem nagyon jut másra időm, a szabadidő az ritka vendégünk. És ha mindig ennyire siet, akkor lesz valaha szabad ideje? Fiatalember, már 2 percet önre állítom a drága időmből. Ha van valami ütős ajánlata, látja, milyen nyitott vagyok, mondja, meg a beszélőnek vége. Köszönöm szépen, hogy rám szánt ennyit az értékes idejéből. Valóban egy ütős ajánlatom van az ön számára, amennyiben ön szeretne több szabadidőt. Fiatalember, természetesen szeretnék több szabadidőt, de most már a hosszabbításnak is vége. Mondja, ha valami jót tud mondani, vagy mennem kell. Tehát szeret. Szeretnék, persze, hogy szeretnék. Ki nem szeretne valamit, vagy több szabadidőt? Be tudom ezt mutatni egy másik vállalkozónak, akinek sikerült már megoldani hasonló problémáját. Csütörtökön este össze tudom önöket hozni 6 órakor a Stefánia palotában. Hát, fiatalember nagyon készült, hogy ilyen pontosan tud nekem időpontot mondani, de én nem biztos, hogy ezt el tudom fogadni, Fontos de megnézem. Fontos nekem. Látja, hogy nyitott vagyok, ez nagyon fontos nekem, hogy több szabadidőm legyen, többet tudjak a családommal tölteni. Csütörtökön este 6 óra. Igen, ez jó lesz. Jó, ott leszek. Akkor cseréljük elérhetőséget. Minden jót, Viszontlátás! És te? Végre rászánod magad, hogy változtass? Döntsd el, mit akarsz úgy Isten igazából, mi a szíved vágya, és valósítsd meg. Különben az egész hátralévő életedben a hegy lábánál fogsz toporogni a többi sápítozóval együtt. Töltsd ki ezt az űrlapot, mi majd fölvesszük veled a kapcsolatot, hogy megmutassuk, hogyan jöhetsz ki a slamasztikából, és hogyan valósíthatod meg céljaidat. Csak akkor jelentkezz, ha komolyan